Csináljuk meg a feladat második felét még egy változatban. Ez a változat legyen olyan, hogy egy dőlt síkot tartalmaz, amit most már nem a legegyszerűbb módon veszünk föl, hanem P pontjával és második esésvonalával. Ez a P pont illeszkedik a második esésvonalra. És rajzoljunk erre a síkra egy olyan rombuszt, melynek P pont a középpontja, 30 mm-re beírható, körének sugara, és két oldala első esésvonal, másik két oldala pedig profilegyenes. Kezdjük el! Fölveszem a P pont két képét, és ebben a rendezési irányt. Utána föl kell vennem a síkon a második esésvonalat. Láttuk, hogy a sík esésvonalai és a sík azonos jellegűek, tehát dőlt síknak dőlt egyenes a második esésvonala. Nézzen ki így az elölnézete. L2 kétvesző, és valami hasonló módon álljon a felülnézete ennek az egyenesnek, legalábbis jellegre azonosan. Második esésvonal első képe. Ebben a síkot fölvettük, és rá kell illeszteni a további egyeneseket, most legalábbis azokat, amik a szerkesztéshez kellenek. De már a sík felvételénél láttuk, hogy kell egy olyan egyenes a síkon, ami nem megy át a P ponton. Kezdjük ebből a további egyenesek felvételét. Tehát ez az egyenes nem lehet más, mint egy második fővonal, ezt tudjuk megrajzolni, hiszen a második fővonal második képe merőleges lesz a második esésvonal második képére. F2 kétvesző. Ha egy síkban van a második esésvonal és a második fővonal, akkor metszik egymást. Ebben a pontban, amit A-val jelölök, és ezt az A pontot rendezem a második esésvonal felülnézetére. És a második fővonal felülnézetét pedig a képsíktengellyel párhuzamosan tudom megrajzolni, hiszen a második fővonal az elölnézet síkjával párhuzamos. Így. Tehát most már van olyan egyenesünk a síkon, ami nem megy át a P ponton. Ez a második fővonal első képe. A rombusz szerkesztéséhez kell egy profilegyenes, azt fel tudjuk venni nagyon könnyen, hiszen mindkét képe rendezőirányú. Kis P-vel jelölöm a felülnézetét, illetve az elölnézetét. És az egyértelmű azonosításhoz a P pont az egyik, amit használok, ez a B pont pedig a másik pont. Így ezt a profilegyenest felvettük. És kell még a rombusz szerkesztéséhez egy első esésvonal. Viszont az első esésvonalat csak úgy tudjuk felvenni, ha addigra már megvan az első fővonal.
Tehát első fővonalat kell rajzolnom. Az első fővonal második képe x1-2 irányú, rendezési irányra merőleges. Első fővonal második képe, átmegy a P ponton és metszi az F2 egyenest a C pontban. És ezt a C pontot rendezem az F2 egyenes felülnézetére. Így a P és a C pontokon keresztül meg lehet rajzolni a síkon az első fővonal első képét. F1 egy vessző. Most következhet az első esésvonal megrajzolása, hiszen az első esésvonal első képét meg tudjuk rajzolni most már merőlegesen az első fővonal első képére. Első esésvonal első képe. Itt volt a merőlegesség. Átmegy a P ponton és metszi a D pontban az F2 egyenest. Ezt a D pontot rendezem az F2 egyenes elölnézetére. Kicsit korrigálni kell a felvételt, de ez gyakran előfordul. Tehát ez volt az F2 egyenes második képe, és itt van a D pont második képe, és így meg lehet rajzolni a P meg a D pontok második képén keresztül az első esésvonal második képét. Most így, hogy már egész sok egyenest fölvettünk, most minden megvan ahhoz, hogy a rombusz szerkesztését el tudjuk végezni. Kell egy valódi nagyságú kép, amit forgatással célszerű előállítani, mármint a síkról egy valódi nagyságú képet, és a forgatáshoz kell egy forgástengely, ami a célul kijelölt képsíkkal párhuzamos. Hát, hogy ne vegyünk föl további egyeneseket, ezért próbáljuk használni azokat az egyeneseket, amit már eddigre megrajzoltunk. A második fővonalat fogjuk felhasználni. Tehát most a második képsíkon végezzük el a szerkesztést. A síkot a második fővonal körül a második képsíkkal párhuzamos helyzetbe forgatjuk. Itt fogunk dolgozni. Rendben van. Tehát akkor második fővonal a forgástengely, az összes pont, ami a második fővonalon van, A, B, C, D, ezek mind helyben maradnak. A P pont lesz a kilincs, tehát a P pont elmozdulását fogjuk követni most az elölnézeten, hiszen itt lesz egyenesnek látszó a P pont elmozdulása. Szépen a második esésvonal képe mentén. Így. Keressük meg a P pont helyét az elforgatás után. Akár az első fővonalat felhasználhatjuk, hogy az első fővonal felülnézetén le tudjuk mérni a CP szakasz hosszát, és a CP szakasz a forgatás után valódi nagyságban fog látszani, a C pont helyben marad, a P pont pedig olyan messze van az elmozdulási pályán haladva. Vagy megszerkeszthetjük Táleszkörrel az első fővonal és az első esésvonal derékszögű találkozását, remélhetőleg ugyanoda jön ki az eredmény. Gépész módszerrel megpróbálom megfelezni a DC szakaszt, ez lesz a Táleszkör átmérője,
második próbálkozás, ez már egész jó, és akkor így szemre nagyon pontosan meg lehet felezni azt a kis szakaszt. Azért némi hibája van neki, egy icipicit korrigálok. Jó, meg kéne nézni, hogy miért nem kaptam ugyanolyan eredményt, hol van a hiba. Igen, itt ennek a szakasznak a hosszát pontatlanul mértem le az előbb, ez az egyik gond. Illetve, ahogy nézem, a DC szakaszt mikor megfeleztem, aztán a sugarat egy kicsit pontatlanul vettem föl. Elnézést, egy kicsit korrigálom a rajzot, de ezért rajzolunk ceruzával, hogy ezeket a korrekciókat el tudjuk végezni. Így most már kellő pontossággal egybeesik a két szerkesztési nyom, tehát el tudom fogadni a P-pont forgatott helyzetének a szerkesztését. Rendben van. Első esésvonalat és a a profil egyenest kell megkeresni elforgatott helyzetében. Az első esésvonal átmegy a D ponton, és a P ponton, a D pont helyben marad, a P pontot most kerestük meg, hogy hova kerül. Ez tehát az első esésvonal forgatottjának az iránya. A profil egyenes a B ponton megy át, mint helyben maradó ponton, és még a P ponton. Ez a két egyenes fogja a rombusz oldalainak irányát meghatározni. Hát látjuk, hogy jó hegyes szögű rombusz lesz. Itt már szó sincs arról, hogy négyzet lenne az eredmény, egyáltalán nem, hanem egy igen-igen hegyes szögű rombusz. Nagy valószínűséggel el se fér a papíron. Éppen ezért akartam ezt a feladott variánst megmutatni. Tehát ezek azok az irányok, amivel a rombusz oldalai párhuzamosak lesznek. Megcsináltuk a valódi nagyságú képet, akkor szerkesszük meg a rombuszt, tehát kinyitom a körzőt 30 mm-re, megrajzolom a beírható kört, és ehhez a beírható körhöz kell érintőt szerkeszteni, kettőt az első esésvonal forgatottjával párhuzamosan. Először az érintési pontokat keresem meg, az első esésvonal forgatottjára merőleges egyeneseket állítva. Itt van, és itt van. És itt fog elhelyezkedni az egyik oldal, ami az első esésvonallal párhuzamos. Ezt egyből meg is hosszabbítom a forgás tengeig. És a szemben fekvő oldal ott megy át, hát ez már nem éri el a forgástengelyt, legalábbis a papíron nem. Tehát ilyen gondjaink lehetnek a szerkesztéssel. De ez teljesen természetes. Próbáljuk megrajzolni a profil egyenes forgatottjával párhuzamos oldalakat. Ehhez is először megkeresem az érintési pontokat a beírható kör kerületén. Merőlegest állítok a profil egyenes forgatottjára a P pontban, hogy megkapjam az érintési pontokat. Így. És ezzel párhuzamos lesz a rombusz további két oldala, illetve ezekbe az érintési pontokba kell eltolni a rombusz további két oldalát. Rettenetesen elnyújtott rombuszt kaptunk, tehát
hosszú rombusz. Fölösleges megrajzolni a teljes rombuszt. A feladat kidolgozása szempontjából elég, ha a két szemben fekvő sarkot előállítjuk, abból már ki tudnánk egészíteni a rombuszt, tehát ezt a feladatot így ebben a formában le lehetne adni. Következzen az elölnézet megrajzolása. Hát van két helyben maradó pontunk. Az egyik helyben maradó pont a profil egyenessel párhuzamos rombusz oldalon található, legyen H1 pont a neve, és ezen keresztül egy profil egyenese megy a síknak, ami rendezőirányú, elölnézetben is és felülnézetben is, tehát itt a H1 ponton keresztül rögtön elölnézetben is és felülnézetben is megrajzolom ezt a rombusz oldalt. Így. A másik oldal, aminek megvan a helyben maradó pontja, az pedig itt van, ez az első esésvonal forgatottjával párhuzamos oldal. De ezt a helyben maradó pontot, ha megpróbálnánk felhasználni, nagyon pontatlan lenne az ábránk, hiszen ezen a helyben maradó ponton keresztül egy első esésvonal irányú egyenessel megy a síknak. Ha próbáljuk a párhuzamosságot megrajzolni, ugyanilyen hegyes szögű metsződést kapunk itt valahol, és ez a hegyes szögű metsződés, ez nagyon bizonytalanná teszi a szerkesztés eredményét. Tehát ne ezt használjuk, hanem megint csak az átlót próbáljuk felhasználni, hiszen ha az átlóját megrajzolom a rombusznak, az átmegy a P ponton, meg átmegy két szemben fekvő sarkon, és ad egy helyben maradó pontot. És ezen a helyben maradó ponton, ezt nevezem el H2-nek, ezen a helyben maradó ponton keresztül és a P ponton keresztül meg lehet rajzolni a rombuszunk átlójának elölnézetét. És ez az átló a már megrajzolt profilegyenes oldalt szinte majdnem pontosan derékszögben metszi, legalábbis derékszöghöz nagyon közeli szögben, és itt kapunk akkor egy pontot, ami ponton keresztül megy a hiányzó első esésvonal alkotta oldala a rombusznak. Így akkor sokkal pontosabban meg lehet rajzolni ezt az oldalt. És persze a helyben maradó pont szépen kiadódna. Jó, tehát itt van az egyik sarka a rombusznak, és az átlón, a túloldalon, a P ponttal átellenes oldalon találjuk a másik sarkot. Amit a már ismert sarok tükrözésével tudunk előállítani. Tehát itt van egy újabb sarka a rombusznak, és ebbe a sarokba is egy profilegyenest kell rajzolnunk. Akkor már a felülnézeten is megrajzolom, illetve egy első esésvonal irányú oldalt kell rajzolni. Így. Ugyanolyan elnyújtott hosszú a rombuszunk elölnézetben is. Nem kell a teljes rombuszt megrajzolni, majd a kihúzásnál csak a két szemben fekvő sarkot fogjuk megerősíteni, az elegendő. Abból pontosan el lehet képzelni, hogy folytatódna a rombuszunk. Nézzük meg a felülnézetet. Az átlót használom itt is. A felülnézetre rendezem a H2 pontot, ami az F2 egyenesen van rajta, és nagyon pontosan lehet rendezni, hiszen merőleges metsződéssel tudjuk előállítani. És ezen a H2 ponton keresztül tudom megrajzolni a rombusz átlóját, illetve még a P ponton keresztül.
Így. És ez az átló, ez kijelöli a profil egyenes oldalakon a két szemben fekvő sarkot, ahol pedig első esésvonal alkotta oldalak mennek még keresztül. Szintén ne vesződjünk a teljes rombusz megrajzolásával, mert lényegében esélytelen. Azért ezt az ábrát is lehet ellenőrizni, például ezt a profil oldalt, ha meghosszabbítanám, akkor meg kéne kapnom a helyben maradó pontot, ott is van, ami helyben maradó pontot persze a felülnézeten is megtalálhatnék, így valahogy. Tehát ez a szerkesztés elkészült, kihúzhatjuk, ez nem annyira képies, mint az előző változatok, amiket kidolgoztunk, de van, akinek ilyen változat jut a tisztelt hallgatók közül, ebben is kell tudni boldogulni. Tehát ez a töredéke a valódi nagyságnak, a rombusz valódi nagyságú képének. Megrajzolom a profil oldalakat, kis darabkáit, ami még elfért a képen. Egy vonalzó állással elölnézetben és felülnézetben, illetve ugyanígy a másik oldalon is. És még akkor az első esésvonal alkotta oldalakat. Rajzolom meg, legalább egy helyben maradó pontot látunk. Így. És még a felülnézeten is megrajzolom ezt a két hiányzó oldalt. És ebben ez a némileg bonyolultabb szerkesztés is elkészült. Érzékelhettük, hogy némi találékonyság kell hozzá, hogy éppen hogyan tudjuk a megfelelő sorrendet megtalálni, úgy, hogy az még pontos szerkesztést is eredményezzen. Kell egy kis találékonyság a feladathoz, elismerem, de hát ezért járunk egyetemre, hogy az ilyen nehézségeken felül tudjunk emelkedni. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem ezek alapján, az útmutatások alapján a házi feladatot meg tudják szerkeszteni. Még egyszer köszönöm a figyelmet.